Balog András vagyok, a Paziri Stúdió vezetője. 2025. januárjában keresett meg minket egy baráti társaság azzal az ötlettel kapcsolatban, hogy közös ismerősünk dr. Ajtai Zénó 60. születésnapjára szeretnének egy különleges ajándékot készítetni velünk. Már az első megbeszélés alkalmával egyértelművé vált, hogy egy honfoglaláskori sírrekonstrukcióját kellene megalkotni több verzióban. Miután felhívtam a gondolattal kapcsolatban Mesterér Jánost, az ő ötlete volt, hogy ez a rekonstrukció lehetne a honfoglaláskori karosi második temető 29. sírja. A kivitelezés során fontos szempont volt, hogy ne csak a rekonstrukciós ajándékok készüljenek el, hanem mutassuk be a háttérben dolgozó alkotókat és az egyes tételekhez kapcsolódó munkafolyamatokat is. Ez a film ezt szeretné elmesélni. Pusztai Tamás vagyok, az Esztergomi Vármúzeum igazgatója, a régész. Korábban a Miskolci Herman Ottó Múzeum régésze voltam 25 éven keresztül. Ahol most vagyunk, a Miskolci Herman Ottó Múzeum régészeti látványtára, aminek talán az egyik legszebb leletegyüttese, a gyűjtemény legszebb darabja, a karosi honfoglalók temetők leletei. Az a szerencséje a Miskolci Herman Ottó Múzeumnak, hogy máig a karosi honfoglaló temetők a leggazdagabb honfoglaláskori temetők, melyeket a régész föltárt. 3 temető van Karoson, az 1-es számú honfoglaláskori temetőt több mint 100 éve tárták föl, a 2-es és 3-as számú honfoglaláskori temetőt viszont 1986 és 1990 között Révész László, akkor a Herman Ottó Múzeum régésze, a Nemzeti Múzeum régésze kutatta, és az ott feltárt a 2-es temetőben 73, a 3-as temetőben 19 sírral előkerült egy olyan régészeti leletegyüttes, ahol az elmondható, hogy az ott eltemettettek ténylegesen a leggazdagabb honfoglaláskori temetőink. Révész László vagyok, a Karos-Eperjes-szögi második és harmadik honfoglaláskori temető ásató régésze, feltárásának vezetője, jelenleg a Szegedi Tudományegyetem régészeti tanszékének a vezetője. Karos határában, amely a Bodrogközben helyezkedik el, 1899-ben répavermelés során bolygattak meg néhány sírt, körülbelül 5-6 sírt valószínűleg. Sajnos ásatásra akkor nem került sor, csak a megbolygatott leleteket gyűjtötte be az Emblém vármegyei múzeum. Ezt követően 1935-ben ugyanazon a területen a tulajdonos szőlőt telepített, és ennek a során legalább 30-40 sírt nagyon brutálisan szétrombolt. Ezt onnan tudjuk, hogy 30 pár kengyel is előkerült, tehát lovas sírok voltak, és úgy bukott le az illető, hogy a sírokból összeszedegetett arany és ezüst tárgyakat sátorhajóhelyi ékszerészeknek próbálta eladni, akik értesítették a régészeket, mert fölismerték, hogy műtárgyakról van szó, és ennek nyomán a Nemzeti Múzeum régésze Horváth Tibor 13 további sírt tárt fel. Az újabb feltárásokra 1986-tól kezdve került sor, 86 és 90 között, amikor is a helybeli termelőszövetkezet mélyszántást végzett az előbb említett temetőtől délre mintegy 200 méterre. A mélyszántás során ember- és lócsontokat bolygattak meg, övveretek, arab ezüstpénzek, lószerszámok, nyílhegyek és hasonló honfoglaláskori tárgyak jutottak a felszínre, amiből azonnal lehetett látni, hogy itt egy jelentős honfoglaláskori temetőről van szó. Ennek az ásatását kezdtem meg én 1986-ban, és 73 sírral teljesen föltártam a temetőt. De már az ásatás alatt is feltűnt, hogy még ettől délre is van egy hasonló méretű homokdomb. Kíváncsiságból terepbejárást végeztem azon a területen, és a szántott fölszínen néhány honfoglaláskori leletet találtam. Ennek nyomán indult meg ott az ásatás, ez lett a karosi 3-as temető, amelynek 19 sírját tártuk fel. Az egész karosi temető együttesnek az a legnagyobb érdekessége,
hogy nagyon magas a férfiak aránya, 60-64%, méghozzá méltóságjelvényekkel, illetve fegyverekkel nagyon gazdagon ellátott férfiakról van szó. A sírok közül kiemelkedik a második és harmadik temetőben is egy-egy úgynevezett vezéri sír, nem tudjuk a hajdani rangját ezeknek a férfiaknak, de mellékleteik alapján a korabeli társadalom legfelső vezetői közé tartozhattak, és szorosan rangsorban alattuk helyezkedik el a második temető 29. sírja, amelyben tarsolylemezt, aranyozott ezüst övgarnitúrát és aranyozott ezüst lószerszámvereteket találtunk. Pillanatnyilag a karosi temetők a leggazdagabb régész által feltárt honfogláskori temetők azóta is a Kárpát-medencében. A segítségükkel sikerült meghatározni a felső Tiszavidéken azoknak a sajátos jellegű 10. század első felére keltezhető temetőknek a sorát, amelyek töredékesen kerültek sajnos csak elő, és amelyek nyomán kirajzolódott az a kép, mely szerint ezekben a temetőkben a 10. század első felében uralkodó magyar nagyfejedelmek katonai kíséretének a vezetői, az ő többnyire nőtlen kísérő harcosaik, valamint néhány nő és háziszolga sírja került elő, tehát egy sajátos társadalmi egységnek a régészeti hagyatékáról van szó, a katonai kíséret hagyatékáról, amely egyébként a korabeli Európa szinte minden népénél ismert volt, hiszen a fejedelmi hatalom kiépítésének a legfőbb bázisát képezték ezek a kíséretek. Ez a tarsolylemez annyira megfogta a mostani szemlélőket is, hogy számos másolata készült, sőt, hamisították is. Amikor 2013-ban elkészítettük az Elit Alakulat című kiállítást, amely a Kárpát-medence leggazdagabb honfogláskori temetőit mutatja be, elindítottunk egy érdekes projektet szemléltetési móddal, visszanyúltunk egy 2000-es évek elején történt eseményre. 1990 után Révész László példaszerűen feldolgozta a temető leletanyagát, és meg is jelent a temetők feldolgozásának eredményeképpen egy vastag könyv erről. És ebben a könyvben gyönyörű rajzok, Homola Krisztina rajzai szemléltették a tárgyakat, és gyönyörű fotók, Hapák József fotói szemléltették szintén a tárgyakat. És egy ügyes kezű hamisító csak a rajzokat és csak a fotót látva elkészítette a 2/29-es számú sír tarsolylemezének a nevezzük másolatát, aztán majd a végén kiderül, hogy ez nem másolat volt, hanem egy hamisítványát. Ez volt az a tárgy, amit a 2000-es évek elején tarsolylemezként, eredeti honfoglaló tarsolylemezként megvásárlásra felkínáltak a Miskolci Herman Otto Múzeumnak, mivel a Herman Otto Múzeumban vannak eredeti tárgyak, összevethető volt a készítés technikája, látható volt, hogy még a karosi 2/29-es sír tarsolylemezén egy aranyozott háttér van, ez teljesen hiányzik, a szegét külön szegecselték rá a tarsolylemezre, itt egyben van, hogy ez egy 20. századi másolat, vagy 20. századi hamisítvány. Mondjuk inkább hamisítványnak, hisz egy történetet is kreáltak hozzá. Egy olyan dobozban volt a tárgy, amely nemzeti színszalaggal volt lezárva, egy bélyeggel lepecsételve, és a bélyegre rá volt írva, hogy XY Karcsai lelkész tulajdona 1911, tehát egy olyan történetet kreáltak hozzá, miszerint a 20. század elején kerülhetett elő a Karos falu közeli Karcsa településen egy honfoglaló sír, és ennek a tarsolyát őrizte volna meg a karcsai református lelkész. Hát ez egy szép történet, de nem volt igaz. Aranyosi János vagyok, a filmen szereplő tárgyi rekonstrukció készítője.
Alapvetően egy ilyen tárgyi rekonstrukció elkészítése első körben egy kutatómunkával kezdődik. Ilyenkor az eredeti tárgyat megvizsgáljuk, megpróbáljuk kinyerni belőle a legtöbb információt, majd ezek információk birtokában el lehet kezdeni a munkafolyamatot, elkészítjük a műhelyrajzot. A műhelyrajz után föl lehet karcolni a mintát a lemezre, majd a felkarcolás után következik a cizellálás. A cizellálást a korabeli technikához hasonlóan, sőt, ugyanúgy készítem a mai nap is, ahogy a 1000 évvel ezelőtt készült tárgyakon látható. Tehát egy pontcoló eszközzel alkotom a mintát, mélyítem a lemezbe a mintát. A mesterdarab elkészítése után következhet az öntőforma, illetve az öntés. Öntőformát többfélét is használtak, lehet viasztfeszejtéses öntéssel is készíteni az öntést, lehet homokba is önteni, illetve már előre megfaragott, akár kőbe, agyagba kiönteni az ezüstöt. Az öntési folyamatot követően a vereteket ki kell dolgozni, hiszen ezek még nagyon nyersek, akár utólag még át is kell cizellálni némely darabokat. Ilyenkor átreszeljük, átcizelláljuk, és hát azért előfordul ilyen nagyszámú öntések során, hogy egy-két öntvény nem folyik ki rendesen, akkor ezeket visszaolvasztjuk. A vereteket öntés után föl szoktam polírozni, szarvasbőrrel és hamuval. A bőröv úgy készül, hogy először is hasítunk bőrszíjakat. Ugye ennél a leletnél is vannak párhuzamok rá, hogy dupla bőrből készültek, tehát több rétegből van összevarva, és ezeket a hasított bőröket olajjal kezeltem, és ugye ezt több rétegben kell fölhordani rá, és ahogy folyamatosan szívja a bőrbe az anyagot, egyre sötétebb lesz a színe, aztán minél sötétebb árnyalatot szeretnénk, ugye annál többször kell ezt megismételni. Majd ezt követően a két bőrön előlyukasztom egy árral a varrás helyét, a két bőrt összevarrom, mint minden rekonstrukciós folyamatnál, ugye ezek egyedi tárgyak, ezekhez egyedi szerszám dukál. Például a szegecsalátétekhez ahhoz külön készítettem egy kiütőszerszámot, ami egyből kiüti az alátétet. Ugye ilyenkor, mikor 100 fölötti darabszámot kell készíteni valamiből, akkor így egyszerűbb a sorozatgyártása. Ezeket az alátéteket ezt követően sorjamentesítem, egy kicsit megreszelem, aztán fel lehet szegecselni az övre. Mestelér János vagyok, rekonstrukciós szakértője ennek a projektnek, a Foedus Orientalis Kulturális Egyesületnek az elnöke és a Kazár Bazárnak a tulajdonosa. Hogyha honfoglalás korára vagyunk kíváncsiak, akkor a Kárpmenencében egy honfoglaláskori sír, egy klasszikus 10. századi sír nem úgy nézett ki, mint ez a mi sírunk. Sokkal kevesebb tárgyi merréklete volt egy átlagos sírnak, mint azt az átlagember képzelni. Ehhez képest a mi sírunk egy sokkal-sokkal gazdagabb sír, mert a mellékletei alapján ő mindenképpen a koraszak társadalmának az elitjébe tartozott. Mindennek az alapja egy rekonstrukció megkezdésénél, hogyha egy ilyen teljes sírnak a rekonstruálását szeretnénk elérni, az mindenképpen az, hogy átnézzük azt a régészeti szakirodalmat, ami rendelkezésünkre áll. Ami érdekes volt, hogy maga a csontváznak a helyzete egy ilyen kissé oldalas, összeszorított, zárt pozícióban feküdt, és a bal keze az a csípője alá volt beszorulva, és a jobb keze is egy kicsit így oldalasan volt, és zárt lábakkal. Nagyon jól látszott a feltáráson készült eredeti fotókból,
hogy nem kiterítve feküdt egy síkfelületen, hanem hogy a jobb vállánál valami alá volt párnázva. Valami olyan szerves anyag, ami lehetett akár egy párna, akár a ruhái, akár bármi más, ami nyomtalanul elvészett, de látszott, hogy ő egy kicsit ilyen féloldalasan kifordulva feküdt a sírban. Már az ásatást vezető Révész László is leírta, hogy ő szerinte ez az eltemetett egy lepelbe volt becsavarva. Azt csináltuk a rekonstrukciós folyamat kapcsán, hogy nekem, ugye én hagyományőrzőként is tevékenykedek, hogy felöltöztem viseletbe azokkal a tárgyakkal együtt, amiket ebből a sírról le tudtunk azonosítani, és lefeküdtem ide a szőnyegre, és megpróbáltuk eljátszani azt, hogy hogyan lehetett ez a halott eltemetve. Nagyon természetellenes volt ez a pozíció, amivel feküdnöm kellett, nem csak azért, mert ez egy halottnak a pozíciója volt, hanem tényleg ez a nagyon zárt helyzet, kicsit a kezem maga ráncsavarodva, a lábam össze, a fejem az nagyon oldalra bukva, tehát tényleg ez szinte biztos, hogy egy lepelbe volt ez az elhunyt becsavarva. A honfoglalók sírjaiból vannak úgynevezett méltósági jelvényként beazonosítható tárgyak, ami, hogyha egy adott sírba megvan, akkor szinte biztosak lehetünk, hogy ő a társadalomnak az elitjébe tartozott. Egyfajta vezetői tisztséget töltött be. Ezek a veretekkel ellátott övek, nemes fémekkel díszített tarsolyok, ez lehet lemezes, vagy pedig szintúgy veretekkel ellátott tarsolyok, valamint a szabjáknak a jelenléte ilyen méltóság jelvény a foglaláskori sírokban. És a mi sírunk esetében 2 ilyen méltóság jelvényünk is van, ez a lemezes tarsoly és a veretes öv. A sírrekonstrukciónk kapcsán érdekesek mindaz a szerves anyag, aminek gyakorlatilag nyoma nem maradt, nekünk a rajzos rekonstrukción láttatnunk kell. Sajnos a kárpillanca nem kegyes hozzánk ilyen szempontból, mert itt a szerves anyagok azok eléggé elenyésztek, szinte nyomtalanul a földben. Vannak töredékünk és régészeti anyagunk és írott forrásunk is arra vonatkozóan, hogy például a magyaroknál nagyon jellemző volt a sejem ruháknak a használata és a selyemnek a viselése. Ezeket a korabeli sejem anyagokat ismerjük. A világ számos pontján maradtak meg fel ránk minták, amiből látjuk, hogy nagyjából milyen mintákat és milyen anyagokat használtak ebben a korszakban. Tehát mondjuk már egy ruhaanyagot képes vagyunk hozzárendelni. Főleg a kelet-európai sztyeppén és Közép-Ázsiában maradtak meg olyan ábrázolások, meg olyan exakt ruhaleletek is, amikből látjuk, hogy hogyan nézett ki ezeknek a sztyeppei népeknek a ruházata, és ezek nagyon jól egybevágnak azok az apró töredékekkel, amik nekünk itt a Kárpátalján megvannak. És ebből tudtuk például a kaftánt újraalkotni, a kaftánnak a szabását, a hosszát, ezt a fajta hosszú ujját, ezt a fajta bő, fodrozódó, viselés közben fodrozódó felső szárát az ujjnak, vagy például a lappolódására is vannak nyomaink, tehát van, amikor találnak gombokat a magyar sírokban, és van, amikor itt találják meg a gombokat, ami ugye egy balra viselőjének balra záródó, gombokkal záródó kaftánra utal. Tehát maga a kaftán az így lett összerakva, a fejfedőre vannak ábrázolásaink, amik ezt a fajta csúcsos, felfele hajthatós, usánkaszerűen felfele hajthatós fejfedőt takarják, valamint a Kárpátaljánból ismerünk 2, esetleg 3 olyan süvegcsúcsot is, ami valószínűleg ilyen csúcsos fejfedőkhöz kapcsolódhatott.
Kis Csenge vagyok, illusztrátor és tervezőgrafikus a Pazirik Informatikai Kft-nél. A Pazirik illusztrátoraként nekem jutott az izgalmas feladat, hogy rekonstrukciós rajzot készítsek a feltárt sírról, az ott eltemetett emberről és a köré helyezett tárgyakról. Ezt a munkafolyamatot a szakmánk általános irányelvei szerint kezdtem el, tehát először az összes régészeti és szakértői anyagot átnéztük Mesterlér Jánossal, aki rendkívül alapos gyűjtőmunkát végzett, és minden apró részlet megalkotásában igyekezett segítséget nyújtani. Elsőnek vonalrajzos formában született meg az előkép, amelyen még finomításra kerültek a kérdéses részletek. A végleges vonalrajz alapján készítettem el a színezett digitális festményt. Következő lépésként a sírban talált leletek és viseleti tárgyak alapján készítettünk egy lovas jelenetet bemutató makettet is. Ennek koncepció tervezéséhez született egy vázlatrajz, amely a 3D modellezési folyamatot készítette elő. Szabó Bence vagyok, a Pazirik Kft. 3D grafikusa. Miután megkapom az elkészült grafikai anyagokat, én állok neki a modell elkészítésének. Az első lépés egy meztelen karakter a végleges pozícióba beanimálása, amit egy digitális szoftverben, egy ruhakészítő programban a szabás minta elkészítése követ. Miután az lezajlott, egy szintén külön programban megcsinálom a 3D nyomtatásra való előkészítést. Elengedhetetlen, hogy legyen egy vastagsága a modellnek, amit a nyomtató is képes kezelni. Szakonyi Balázs vagyok, a Pazirik Kft. Kreatív vezetője. Én festettem ki az elkészült makettet. A makettfestés folyamatában rendkívül sokféle trükköt és technikát lehet alkalmazni, amelyeknek a segítségével egy még magasabb színvonalú eredmény érhető el. Az egész folyamat úgy kezdődik, hogy az elkészült 3D nyomtatott makettet először is le kell csiszolni, el kell távolítani róla az olyan kis sorjákat és kiálló kis oda nem illő darabkákat, amik nem kellenek a modellre. Mikor ez elkészült, meg lesz tisztítva mindenféle portól és mindenféle olyan zsíros anyagtól, ami gátolja azt, hogy a festék meg tudjon tapadni, és egy alapozó festést kap, ami egy szín gyakorlatilag. Ezt követően különböző számú rétegben kerül rá a festék, attól függően, hogy milyen árnyalatokat akar az ember elérni. Először természetesen az alapszíneket felfestem, azokban a részekben, amik mélyedések, azokban sötétebb árnyalatokat, amik kiálló részek, azokban világosabb árnyalatokat viszek föl. Ez gyakorlatilag a modellnek a háromdimenziós jellegét erősíti, tehát technikailag azt a fényárnyék hatást, ami a valóságban érvényesül, azt egy kicsit megerősíti, és ezáltal jobban kiemeli a részleteket. Amikor ez megtörtént, tehát a figurának az összes színe felkerült, és bekerültek ezek az árnyalatok, akkor jönnek az apró kis finomító részek a festés folyamatában, mint például a kontúrozás, ahol az egymástól különböző színek közötti határokat valamilyen sötétebb színű festékkel elválasztom, hogy jól elkülönüljenek, illetve a különböző aranyozott mintákat, kis ezüstösen csillogó fém eszközöknek a kis festéseit végzem el. Ezeknek is megvan külön a technikája, hogy ez hogy történik, ahhoz, hogy ez teljesen realisztikus hatást keltsen. És hát ugye a legfinomabb része ennek a munkának az arcon a szemek, a száj, a kis bőrpír felvitele, ami rendkívül sok apró lékos munkát igényel, és sokszor kell sok rétegben felvinni a festéket ahhoz, hogy tényleg a kellő hatást érjük el. Ezt követően pedig gyakorlatilag el is készül a figurának a festése. Ebbe beleértjük a lovat is természetesen, tehát külön megcsinálom a figurát és külön a lovat, majd végül összeillesztjük, és egy olyan talapzatra kerülnek felragasztásra, amin műfűvel, apró kis sziklákkal, kis fadarabokkal imitáljuk a valóságos környezetet, és így készítjük el a végleges diorámát.
A Lásd a láthatatlan szlogen a kezdetek óta azt jelentette számunkra, hogy a ma már töredékes állapotban lévő korabeli épületeket, romokat megmutassuk egykori pompájukban, azaz egy töredékes állapot helyett a teljes, rekonstruált látképet láttassuk. Ma már sokkal többet jelent számunkra ez a gondolat, hiszen kapott egy új, kiegészített értelmet is. Talán mára fontosabb is számunkra, hogy azok, akik megnézik ezeket a rekonstrukciós alkotásokat, ne csak egy szép és látványos képet lássanak, hanem lássák a mögöttem meghúzódó láthatatlan információkat is, azonosítani tudják az egykori történeti nyomokat.